Hogy gyertek, menjünk azt, ahova. Helyszínre, és mindjárt szembe itt a Króniumnak a standja, a csodaszép Fenix lámpákkal, amiket most meg is fogunk nézni. Most akkor itt vagyunk a Króniumnál, és megnézzünk 3, egész pontosan 4 új konstrukciót, többek között ezt a fejlámpát, ezt a LD45R-t, de erről fog kijönni majd teljes tesztvideó is, akkor ezt a pici EDC lámpát, ezt a ED6R-t, illetve ezt a SV05R Red lámpát. Kicsit átnézzük őket, megnézzük, ezek a idei újdonságok. Kezdjük ezzel a fejlámpával. Nagyon jó széles a fejpántja, és ő egy zoomolható LED-del ellátott lámpa. Ugye oldalt váltjuk a fokozatokat, kapunk egy töltöttségvisszajelzést, egy közelségérzékelőt, és maga a LED-et pedig tudjuk zoomolni, tehát derítőfényre, illetve távolsági fényre, természetesen USB-C-vel tölthető, így tudjuk állítani. Ez egy egész komoly kis ipari lámpának tűnik. Ez egy ilyen újdonság az idei évben, ezt majd visszarakjuk. Ez pedig az, amiről teljes videó fog kijönni, ez a LD45R. Ő neki van egy kis AMOLED kijelzője, egyébként 2800 lumenre képes, és ő is egy ilyen érdekes zoomolási funkciót kapott. Ez egy digitális kivetítő rendszer van neki itt a lencséjében, amire rávetíti a fényt, és ezzel tudjuk a fényt állítani. Most ezekről a kis LDC lámpákról nem tudok úgy különösebben, de szerintem felfedezzük együtt, mire képes. Látjátok, a töltöttség visszajelzés milyen szépen jelzi. Van benne lézer, tehát van benne egy kis lézerpointer, tehát ezzel lehet játszani a cicákkal, a macskákkal, ki minek hívja őket. A piros gombbal kapcsoljuk ki. Van benne egy ilyen kis ultraviola fény, tehát ezzel pénzt is tudunk vizsgálni. És nézzétek meg, milyen szép a gombja. Hát ez egy nagyon jó kis lámpa. Ez egy nagyon jó kis lámpa, azt kell mondjam. És vegyük ezt a harmadik újdonságot, az SV05R Red. Ebben az a különleges, hogy pipalámpaként is tudjuk használni, tehát föl tudjuk ide rakni, fel tudjuk csiptetni egy zsebre, de hogyha így használjuk, akkor így is működik. Kapcsoljuk is be, ugye tud piros fényt, ha ezzel kapcsoljuk be, akkor pedig fehér fényt, mindez forgathatóba. Úgyhogy teljesen jó kis lámpa. Nos, egyébként pedig sok-sok újdonság van. Vannak kempinglámpák, különböző kivitelbe, kisebb-nagyobb kempinglámpák, aztán itt vannak a nagyon nagy teljesítményű lámpák, 10.000 lumenes, ez 15.000 lumenes, 12.000 lumenes, és a nagy testvér az a 21.000 lumenes. Jelenleg most ez a legnagyobb teljesítményű lámpája a Fenixnek, amit most ki is fogunk próbálni. Ezt a lámpát nézzétek meg, mekkora
és ennek nagyon különleges az optikája, mert a belső részénél, nem tudom mennyire látszik, ott ilyen narancsbőrös, és utána kívül sima a belső fénye, és körbe is kapott, azt mondja, 8-12 darab tierlencsés ledet, ami alkalmas arra, hogy derítő fényt is adjon ki magából a lámpa. Na hát kapcsoljuk be, most kapcsoljuk be, ennek is van egy kis kijelzője, és ami rendkívül jó funkció, hogy írja, hogy mennyi időt bír ezen a fényerőn. Most jelenleg 300 lumenen van a lámpánk, amit 23 óra 3 percig képes. 10.000 lumen, 1000 lumen, 3000 lumen és 21.000 lumen. Világíts oda föl. Tehát van teljesítmény. Ezen a 21.000 lumenen 1 óra 31 percig képes világítani, ami, ha most megnézitek, ez eléggé brutális. Jelenleg itt vagyunk a Mausernek a standjánál, és megnézzük, hogy a múlt héten kedden mutatták be ezeket a fegyvereket, és itt van velem István, ő fogja bemutatni, hogy mitől új, illetve milyen ez a fegyver. Szép jó napot kívánok! Mausernek a legújabb típusáról beszélünk, az M25-ről, amit most kedden mutattak be Dortmundban a Jagdlund vásáron. Gyakorlatilag mi sem tudtuk, hogy mit rejt a doboz, ugyanis ezekbe a faládikákba kaptuk meg mi is az üzletbe a puskákat. Gyakorlatilag egy egyenes hátrahúzású fegyverről beszélünk, ami a 3-as alaphelyzetben 3-as tárkapacitásra rendelkezik, de rendelhető hozzá egy 5-ös tár is, hogyha éppen valakinek az az igénye. Gyakorlatilag a blázerhez hasonló zárrendszerrel rendelkezik, modulárisan 2 darab tömbből áll az árdugattyúnak a zárolása. 250 fokba zárja a zárszerkezetet abban az esetben, amikor összezárjuk a puskát. Amit lehet még tudni a puskáról, hogy nincsen belőle balkezes változat, ellenben roppant egyszerűen megoldották a helyzetet, a zárkart át lehet helyezni a másik oldalra, ugyan a hüvelykivonó az marad a jobb oldalon, de azt gondolom, hogy ez nem feltétlenül zavaró tényező. Jelen pillanatban 308-as kaliberben elérhető a puska, más kalibereket is, évvégére várhatóak továbbiak. Ugye egyedi szerelékkel szerelik most innentől kezdve ezeket a fegyvereket, ugyanez most egy fix szerelék, ami egy Minox távcsővel van szerelve. A Minox távcsőnek a sínrendszere, sínes elrendezésű cejtsínnel rendelkezik, tehát innentől kezdve az összes távcső, ami cejtsínnel van szerelve, az fölrakható rá, de már létezik a gyári adapter akár egy lázerszerelékhez, akár a Picatinny sínhez, és akkor onnantól kezdve, vagy Picatinny sín hozzá, és onnantól kezdve arra pedig lehet építkezni, gyakorlatilag a variációk végtelenek. Itt most ezen a modellen látunk egy hangtompítót is, ez a Mausernek a gyári hangtompítója, amit az ETEC gyárt, 30 decibel körülbelüli hangcsökkenést ér el, 51 centis csővel szerelik alaphelyzetben a puskákat, minden esetben menetes csővéggel érkezik, lehet rendelni hozzá 56-os csővel, hogyha valakinek az az igénye. Állítható pofadékos, ez a modell, amiről beszélünk, a belenyúlós, ugye itt a hátam mögött látható a műanyag agyazású fegyver, és még egyel hátrébb pedig a faagyazású, ami tömör diófa, a belenyúlós az pedig laminált fából készül. Nos, hát köszönjük szépen ezt a részletes bemutatót. Nagyon szívesen. Sok sikert kívánok az értékesítésben. Köszönjük szépen. Erőt, reménységet. Hát szia! Szia! Nagyon szépek vagytok.
van a Vadász-Íjász Egyesület, itt vannak a gyönyörű szép íjak, és itt van Tibor is, aki most nekünk elmondja, hogy hogyan lehet valaki vadász-íjász. Üdvözlök mindenkit! Tehát Magyarországon ahhoz, hogy valaki íjjal vadászhasson, ahhoz először vadászvizsgát kell tenni. Ennek van elméleti, gyakorlati része, de hogyha valaki csak íjjal szeretne vadászni, és ezt már jelzi az elején, akkor neki nem kötelező lőfegyverből is vizsgát szerezni, egy gyakorlati vizsgát. Miután viszont megszerezte valaki a vadászvizsgát, utána még szüksége van egy vadász-íjász kiegészítő vizsgára. Ennek van egy elméleti és egy gyakorlati része. Az elméleti részen igazából egy tesztlapot kell kitölteni. Ha a tesztlap sikeresen kitöltésre került, utána van egy szóbeli vizsga, és aki mind a két vizsgán megfelelt, az utána pedig a lőkészségéről kell, hogy számot adjon, és hogy a lőkészsége megfelelő, utána megkapja a bizonyítványt ahhoz, hogy íjjal is vadászhasson. És az íjat azt igazából tarthat bárki? Vagy vannak feltételei, hogy például hol lehet gyakorolni, milyen fontnál már nem szabad lakóövezetben gyakorolni, vagy hogy van ez szabályozva? Magyarországon igazából ez úgy van szabályozva, hogy ez egy sporteszköz, ami emberi életre veszélyes, ezért például nem lehet postán elküldeni, viszont személyesen bárki, aki a 18. életévét betöltötte, vásárolhat. Ilyenkor kell menni egy íjászboltba, vagy akár használtan is lehet ilyet vásárolni. Bárki engedély nélkül vásárolhat íjat, viszont a vadászathoz szükséges vizsga, engedély, ugyanúgy a területnek az engedélye, szóval azt jelenti, hogy otthon a telken belül se lőhetünk galambot, mert az is orvadászatnak számít. Tehát a saját telken belül is. Tehát aki ismeri úgymond már a vadászat szabályait, az tudja, hogy ezentúl hogyan vadászat íjjal. Alapvetően viszont a tartásához nem kell külön engedély, a gyakorláshoz pedig, gyakorlás szintén meg lehet valósítani a kerten, viszont az fontos, hogy egy körbezárt kert legyen, és a terület tulajdonos engedélyével, tehát nem lehet mondjuk az, hogy van egy nagyobb földem, de nincsen körbekerítve, és akkor oda kimegyek és lövök, hanem ennek egy bekerített területnek kell lennie. Tehát ez szabályozva van. Ez szabályozva van. Míg ami szabályozás, hogy nagy vadra csak 50 font húzóerőt meghaladó íjjal lehet vadászni. Hogy meglegyen a kellő sok az állatnak? Itt nem a sok hatás olyan, mint a puskánál, hanem igazából az átütő erő kell, hogy meglegyen. Annyi a különbség mondjuk a puskás vadászattal szembeállítva, hogy ott a golyó leadja az energiát, és ez a leadott energia a vadtestben roncsol. Így van stop hatása is, és utána a roncsolással együtt a sok hatás öl. Míg egy íjból kilőtt vesszőnél igazából az a cél, hogy minél több vérben gazdag eret vágjon át a vessző, és utána a vad elvérzéssel fog. Elvérezzen. Láttam gyönyörű szép ilyen vadászatot, mikor így a őszt így egész közelbe becserkeltem, mert hogy ez az igazi vadászat. Sok vadász ismerősöm azt mondja, hogy most már annyira ezek a éjjellátó, hőkamerás, mindenféle professzionális eszközök vannak, és hát nyilván azért látom, hogy itt az íjászatban is van egyéb felszerelés, meg szerelék, ami kiegészíti az íjakat, de hogy ennek még megvan az a szépsége, a természet közelisége, hogy egész közelre kell becserkelni ugye az jószágot. Igen, hát én ellentétet nem állítani. Tehát én azt mondom, hogy puskával is lehet úgy vadászni, hogy kihívás legyen benne és szép legyen maga a vadászat. Ettől függetlenül az viszont biztosan igaz, hogy az íjászatnál azért az a cél, hogy 25 méteren belülre kerüljünk a vadhoz, és ez a igazi közeli találkozás, ez adja a legnagyobb szépségét is egyébként a vadász-íjászatnak, és ugyanúgy a legnagyobb kihívását is. Tehát ugyanúgy, ha megnézzük, hogy nem 200 méterre tudunk lőni, csak mondjuk 25-re, egyébként ez nem azért van, mert csak addig tudunk pontosan lőni, tehát ilyen 50-70 méterre is elég pontosan tudnánk lőni, de 25 méteren felül már a vad belemozdulhat a lövésbe, hogyha meghallja az íjnak a csattanását. Gyakorlatilag ezt, hogyha megnézzük ugye a területképletet, ez a távolságbeli különbség négyzetesen arányos, tehát jóval kisebb az esély ahhoz, hogy lövéshez jussunk. Viszont ez pont ezért megköveteli a vadnak esetleg jobban az ismeretét, hogy jobban megválaszthassuk a leshelyünket, vagy be tudjuk cserkelni, jobban megköveteli az álcázást, tehát hogy nálunk ezért van az, hogy az álcaruha gyakorlatilag kötelező, míg a vadászoknál, a puskás vadászat esetén ez nem szükséges, és alapvetően utána ez mindig egy örök élményt ad, hogy olyan közel lehetett az ember a vadhoz, ha sikeres a vadászat, ha nem. Mi az, amit üzennél azoknak a nézőknek, mert azért hallani egy ilyen vonal is van, hogy a vadász-íjászat az mennyire káros úgymond a vadállományra, sok-sok
azt állítják, hogy sok a nem jó találat, a vadak lesérülnek, elmenekülnek, tehát van egy ilyen vízhangja, bizonyára szembesülsz vele te is. Hát alapvetően ezzel a vízhanggal főleg olyan helyen találkozunk, ahol a vadászi ijászatot annyira nem ismerjük. Tehát, hogyha most azt mondom, hogy 150 méterre lövök mondjuk puskával egy ősz testére, abba is lehet ugyanúgy hibázni, az íjjal lövésben is lehet hibázni, de ha mondjuk én azt mondom, hogy 15 méterre lövök egy őzre, 15 méterről nekem a szórásom megközelítőleg ekkora. Még hogyha hibázok is, körülbelül ekkora. Tehát alapvetően nem gyakoribb az, hogy sebzek, ritkábban lövök, de utána, hogy pontos lövést tudjak leadni, olyan távolságon belül vadászom, ahol tudok pontos lövést leadni. Az esetleges sebzés, a sebzést azt általában nem az eszköz határozza meg, hanem az eszköz használó ember, hogy milyen lövéseket enged el. Viszont pont emiatt nem az eszközön múlik az, hogy valaki hányszor sebez, hanem magán az emberen az, hogy milyen helyzetekben használja az eszközt. Egy jó íjas lövés után a vad ugyanúgy helyben marad, vagy esetleg 20-30 méter tesz meg, és azonnal megtalálható, tehát a vad nem szenved többet, és jól meg lehet lőni, erre rengeteg bizonyíték van. Az esetleges sebzés az általában inkább egy rossz döntésből fakadhat, de rossz döntést hozhat az ember puskával és íjjal is. Viszont egy másik dolog, hogyha esetleg valamiért hibázik valaki, mert ugye a hibázás az benne lehet, egy íjas lövés esetén mondjuk egy vágott seb keletkezik, ami például lábon vagy üres húslövés esetén gyorsan gyógyul, addig a puskával golyólövés esetén sokkal inkább roncsol, és sokkal kisebb az esély után a vad esetleg felépül. Tehát van egy ilyen oldala is, hogy mondjuk egy elhibázott lövésből könnyebben felépül a vad. És mit üzennél a nézőknek, akik éppen vadászok és fontolgatják ezt a dolgot, mivel hívnád be őket? Hát igen, én talán azt emelném ki így a vadászi ijászatban, hogy minden sikeres vadászat egy örök élményé válik. Hogy nem lesznek olyan vadászatok, amiben mondjuk egy elejtés egy kicsit besimul úgy hát nem azt mondom, hogy a hétköznapokban, de a többi elejtés közé, hanem pont amiatt, hogy minden pillanat egy olyan közeli találkozás, emiatt minden pillanat, minden vadászat, ahol az ember ilyen közelre kerül, ez egy örök élményé válik. Ugyanúgy, hogyha beszél valaki egy vadásszal, nagyon sokszor azt hallja, hogy milyen szép volt, amikor sípoltam, és tényleg ott volt tőlem 5-6 méterre a vad, hogy ezek mekkora élmények voltak, és vadászi ijászatban gyakorlatilag arra törekszünk, hogy minden vadászat ilyen legyen. Hát legyen akkor ez a végszó. Szeressük a vadakat, a vadászatot. Köszönöm szépen, szervusz! Ilyen egy profi vadász.